Hello srácok, a mai videóban a top 4 legnehezebb clutch-ot fogjuk beadni, méghozzá Survival-ben. Tartsatok velem, nyomjatok egy lájkot, nézzük, jöhetnek a tippek kommentbe, hogy 4-ből mennyi fog megcsinálódni. Első water clutch, beadtam 1/1, jó. Második szalmabála clutch, ez nem hiszem, hogy fog menni, mert ezt még soha nem csináltam. Jó, leraktam magam alá! 2-ből 2, harmadik slime clutch, ezt se csináltam még soha. Úgyhogy ezt se tudom, hogy mi fog következni belőle. Ez nem sikerült. Megpróbálom még egyszer, hát ha most sikerülni fog. Na azért tiszteletben megpróbálom még egyszer. Jó, sikerült. És utolsónak a legnehezebb szerintem a pókháló. Eddig egyébként 4-ből, vagy a 3-ból 2. Pókháló clutch! Megvolt! Sziasztok srácok! Ezennel nyomjatok lájkot és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le az ilyen parkoros tartalmakról. Sziasztok!